Sziasztok, PC Guru nézők és leginkább hallgatók! Itt ülünk Charlie-val, Dáviddal. Szevasztok! Viktorral, Brit Popperrel. Sziasztok! És Krisztiánnal, Lekobóval. Sziasztok! Szokás szerint átnézzük, hogy mi az, amit leginkább érdemes várni októberben. Ugye szakítottunk azzal a hagyománnyal, hogy mindent gyorsan elsorolunk, inkább bizonyos játékokra összpontosítunk, amik leginkább érdekelnek minket, hát hogyha meghozzuk a kedveteket hozzájuk. Úgyhogy remélem, hogy mindenki tud ismét három játékot mondani, ami elég izgalmas számára, hiszen az október azért játékok terén elég sűrű, lesz bőven indie is, meg nagyobb játék is, elég színes is, én azt gondolom, és hát megmondom, személy szerint nem volt nehéz választani, illetve olyan szempontból volt nehéz választani, hogy azért tudtam volna még, egy-kettő biztosan le is maradt, mint például a Switch-re például, amik érkeznek, tehát ilyen Bayonetta, meg a Mario's XCOM folytatás, úgyhogy van, ami kimaradt, nem tudom nálatok mennyire volt itt sűrű a lista, mennyire sikerült mindent bepakolni. Hát én személy szerint a Modern Warfare 2-t azt lehagytam végül, mert arra jutottam, hogy a kampány az biztos, hogy most is nagyon fog tetszeni, viszont a multiban én soha nem szagoltam bele, és így nem érzem így teljesnek, hogy felkerülhetett volna. Ettől függetlenül az október, az most már tényleg az a hónap, ahol beindul az őszi, meg az ünnepi játékdömping. Most már nincs ez a dögmeleg se, a konzolok is jobban bírják, úgyhogy több idő jut a játékra. Egyébként valóban elég színes lesz most az október. Ezek szerint mindenki más belefért a listájába. Pedig egyébként én azt gondoltam, hogy a Modern Warfare lesz mindenkinek az első helyen. Persze nem. Bármennyire is szeretem a sorozatot, azért most már csak van az emberben egy ilyen kis visszafogott tartás, hogy hát nem biztos, hogy azért annyira a top listás játék, bár én a multival nagyon jól szoktam szórakozni. Jó, szerintem akkor kezdjük is el, bár szerintem lesz egyezés egyébként, de nézzük meg, hogy akkor kinek mi a harmadik, a harmadik, amit vár. Honnan kezdjük, Dávid, Viktor? Menjük akkor én. Bár bevallom, a sorrendet még nem állítottam össze, csak a játékokat, de én akkor harmadiknak vetenném a Mario and Rabbids Sparks of Hope-ot, amit említettél is. Ugye ez a folytatása a szintén Nintendo Switch-re megjelent Mario and Rabbids-nek, ami házasítja a közkedvelt Nintendo karakteréket, az a Ubisoft őrült nyulaival, és kvázi egy nagyon jó belépő cím lehet ebbe az XCOM-os taktikai műfajba, és ezt nagyon jól hozták igazából az előző részben, és nagyon, hát, aki szereti a rabbides humort, az annak tetszett, akinek nem, az nem nyilván, de játékmenet tekintetében nagyon jól hozták az egészet, nagyon stabil volt az egész a rendszer, én élveztem tényleg minden pillanatát, kóban hát lehetett szintén tolni úgy, ahogy, de azért az nem volt az igazi, de még a mai napig is szerintem a kötelező Nintendo Switch-es címek között van, és hát meglátjuk igazából, hogy október 20-án érkezik, és pont a felvétel napján, vagy talán a tegnapi nap folyamán került konkrétan aranylemezre a játék, úgyhogy hát meglátjuk, hogy ezt sikerül-e megismételni, de egyébként, ha ugyanazt a szintet hozza, szerintem már az is bőven jó lesz. No, és ha már én lehagytam a Modern Warfare 2-t, akkor elárulom, hogy melyik játék került a helyére. Ez egy kisebb indie horror, nem hiszem, hogy másnál is elő fog kerülni. Az a címe, hogy Saturnalia. Október 27-én érkezik majd, és hát főként így az ilyen olasz horror filmekre. Most lehet, hogy Böjti meg fog kövezni, hogyha nem jól mondom, de ez a giallo műfajnak azt veszi így alapul. Szardinián játszódik majd, ez egy olaszországi sziget ugyebár, és egy ilyen furcsa rituálé körül fog forogni. A sztori négy karakter lesz benne, és nekem egy kicsit így a játékmenet alapján így a régebbi Siren meg Obscure játékok ugrottak be, mert ha egy karakter meghal, akkor a következő lép a helyébe, hogyha ő is meghal, akkor a következő, és ugye minden négyen meghalnak,
akkor az a furcsa az egész játékban, hogy az egész sziget az ilyen procedurálisan generált, és akkor teljesen újraindul a nulláról, teljesen máshol lesznek a helyszínek, az épületek, szóval ez egy szerintem tök érdekes, meg maga a látványvilág az is ilyen nagyon mély színekkel operál, szóval ez is az ilyen Giallo műfajnak a sajátossága. Én erre nagyon kíváncsi vagyok, ezt így nemrég jelentették be, elég nagy meglepetés volt számomra, úgyhogy ez egy tökéletes kis ilyen halloweeni borzongáshoz ideális játék lesz. No, hát az előbb elfelejtettem hozzátenni a kis futottak még listámat, szerintem még nem ütött be talán a koffein, de nekem először, mióta benne vagyok a podcastekben, lett kieső, mert ugye sok a megjelenés, ezekről egy gyors félmondatban például a The Last Ori Crew nevű Souls-like-ot kimondottan várom, mert amellett, hogy Souls-like és szeretem őket, bármilyen is béna vagyok bennük, elvileg nagy szerepe lesz a döntéseknek, ami erre a műfajra annyira azért nem jellemző, szóval kíváncsi vagyok, ezt miképp fogják megvalósítani. Így ránézésre az eddig látottak alapján a Plague Tale Requiem is nagyon tetszetős, csak nekem kimaradt az előző játék, az Innocence, tehát egyelőre ezt a szériát a távolból szemlélem csak, majd ha az megvan, akkor ezt is kipróbálom. Na meg persze az Uncharted Lost Legacy of Thieves Collection is benne van a vártakba, a mármint a PC-s kiadás már csak azért is, mert kontrollerrel annyira nem vagyok jó. És itt meg ugye van egér. Tehát ezek a futottak még, meg persze Modern Warfare 2 is, de az csak azért, mert kimaradt az előző. Szeretem a kodokat, de az elmúlt pár epizód nekem teljes mértékben homály, mind a kampány, mind a multit illetően, de jó benne a gameplay, tehát valószínűleg, ha behozom a backlogomat, akkor majd sorra fog kerülni az is. Na most, hogy a futottak még letudva, nekem harmadik helyen a Kaltic nevű 3D Realms által kiadott Boomer Shooter áll még hozzá azért, mert Boomer Shooter, én pedig szeretem az ilyen avittas megoldásokkal rendelkező FPS-eket. Pláne, hogy itt azért az eddigi látottak alapján például a mozgáskultúra egy picit modernizált lesz, tehát lesz becsúszás, ugrásból pörgőrúgás, meg hasonlók, amik kimondottan látványos szerintem. És ha már látvány, nekem ez a pixeleket ötvözzük a modern effektekkel, például a zsáblámpa fényénél levő árnyékok és hasonlók kimondottan bejön. Valamint a Hexen Heretic Blood triumvirátushoz hasonlítják sokan, hát kövezzetek meg, pont most mondtam, mennyire szeretem a Boomer FPS-eket, de nekem mind a három kimaradt. Viszont így látványra és hangulatra nekem valamiért, talán a fegyverek, talán a háttérben meghúzódó fegyvesek, vagy a várak miatt, de a Return to Castle Wolfenstein jutott eszembe róla, meg a színhasználat miatt is, mert ez a szürkés-barnás paletta volt ott is, és az pedig a Wolfenstein szériából torony magasan a kedvencem, tehát már csak ezért is. Valamint az egész szeleteljük fel a szekta különböző tagjait meglehetősen látványos módon, koncepció nagyon-nagyon tetszik, megmondom az egész design, tehát ez a pixel versus modern effektek kombó nagyon tetszik. Plusz jónak tűnik a lövöldözés és a fegyverpaletta is, tehát például van benne lángszóró, balta, mi egymás, tehát minden bizonyan nem lesz panasz majd a változatosságra, mármint ami a gilokot illeti. Úgyhogy nekem a Kaltic áll a harmadik helyen, remélhetőleg beváltja hozzá fűzött reményeimet. Jó, hát egy picit mindenkihez szólok, miközben itt rátérek a sajátra, mert hogy hát Evidát vállalta tőlem a Máriós játékot, miért nagy köszönet, akkor Britpopper a Saturnáliát, ami pedig tényleg, hát a Giallókat én nagyon szeretem egyébként. Ugye ez régen az olaszoknál egy ilyen nagyon közkedvelt stílus volt, hogyha valaki nem tudná, hogy mi ez, akkor csak így pár szóban. Ugye voltak ilyen sárga fedeles könyvek, amik ilyen kicsit thriller jellegű sztorikat meséltek el, és akkor ezek mentek át filmbe, és ez lett a Giallo. Pont a sárga, ugye a sárga kötetek alapján, sokszor misztikummal átitatva, meg ilyen deviáns szexualitással. Nagyon szerettem ezeket a filmeket, illetve szeretem a mai napig Sergio Martinótól, vagy Dario Argentótól, Fulcitól és a többiektől. Úgyhogy érdekes lehet már csak azért is egyébként, mert hogy ez a Haribo Guildnél jön ki, akik alapvetően egy olasz társasjátékos kiadó, és lényegében ez az első játék, amit kiadnak, és nem kapcsolódik társashoz, a Railroadinghez volt például eddig az applikáció, meg a Steamen is elérhető változat. Úgyhogy mindenképpen érdekesnek tűnik már csak ezek miatt is. És hát akkor már gyorsan pár szó, ugye a Kaltikot is nagyon várom, mert az is egy baromi jó játék, én próbáltam a Gamescomon, úgyhogy az is jó választás.
és emellett pedig ajánlom pótolni a Plague Tale-nek az első részét, mert az meg zseniális volt. És akkor már eltérek, mert kapcsolódik is igazából egy picit, ugyanis szintén középkor, és nekem van egy ilyen nagyon fura kapcsolatom a társas stratégiai játékokkal, és már félre is beszélek miatta, mert nagyon szeretem a jó stratégiai játékokat, csak nem annyira van érzékem hozzá. Úgyhogy így eljátszogatok velük, és sokszor bénezgetok. De ehhez kiváló alkalom lesz a The Valiant, ami magyar fejlesztés, úgyhogy már csak ezért is izgalmas. Október 19-én érkezik. Ez ugye a Kite Games-nek a játék, ami a THQ Nordic-nál jelenik meg. És a középkori Európában, a 13. századi Európába viszi el a játékosokat, méghozzá közel-kelet, távol-kelet mezsgyére, mert hogy a keresztes háborúk alatt kell majd, és hogy hát kicsivel később talán, mert hogy valaki így megcsömörlik ettől az egésztől, és mégis vissza kell térnie, ugyanis egy volt társa az elkezd begyűjtögetni ilyen különleges kegytárgyakat, és a gonoszt akarja feléleszteni vele, hogyha minden igaz, így a sztoriból ennyit vettem ki. És hát a témája, meg a helyszínei, és a maga az éra miatt is szerintem elég izgalmas lehet, úgyhogy ez stratégiai játékként nagyon jól működhet, hogyha jól készítették el, és már pedig én bízom a Kite Games-ben, hogy ez jó lesz. Úgyhogy ez a harmadik nálam a The Valiant. A második helyzet egy talán kevésbé ismert cím lett nálam, a LEGO Brick Tales, ami elvileg október 12-én fog megérkezni. És ha LEGO játékról van szó, akkor a többségnek valószínűleg a TT Games itt az eszébe, ami építgetés, rombolás, gyerekbarát, biztos választás szülőknek kategóriákban mind beleesik, és megvan ugyanezeknek a varázsa, különösen most a LEGO, új LEGO Star Wars Skywalker szagával, ami kicsit azért csavarta a képleten, de azért én személy szerint legalábbis így elfáradtam tőle, hogy gyakorlatilag az alap nagyjából minden játéknál ugyanaz volt, csak nyilván más téma, más franchise egyebek. Viszont már tavaly is érkezett például egy nagyon érdekes kis szintén LEGO játék, de nem a TT Games-tel és nem ebben a műfajban, ez a LEGO Builder's Journey volt, ami gyakorlatilag picike kis diorámákban kellett megépítenünk, vagy végigjátszanunk úgymond egy történetet a különböző akadogályokon átjutva, és ez gyönyörűen nézett ki, nagyon hangulatos volt, nagyon aranyos volt, nem volt olyan hosszú se, úgyhogy gyakorlatilag bárki benevezhetett rá, és kicsit ezen a vonalon indul el a LEGO Brick Tales is, ami pedig már a Clockstone-nál készül. Itt hasonlóképpen ilyen kisebb, de a Builder's Journey-nél nagyobb diorámákat kell gyakorlatilag bebarangolnunk, és az azon lévő kis fejtörőket építgetéssel megoldanunk. Úgyhogy én ezt tényleg nagyon várom. Elvileg demója már kinn is van, amit ki lehet próbálni, én még nem jutottam odáig, de ha valakinek esetleg felkeltett az érdeklődését, akkor már azt érdemes lehet megnézni. Itt is ugye különböző témák lesznek, Egyiptom, középkor, kalóz, egyebek. Úgyhogy aki a LEGO-t szereti, és a nagyon rombolós dolgot már TT Games-es receptet unja, akkor ezt érdemes lehet figyelemmel követnie. Nálam az ezüstérmes, ez egy olyan játék, amit elég sokan várnak, szerintem itt nálunk is előkerül majd később. És hát számomra az egy nagyon nagy dolog, hogy nagyon örülök neki, hogy ekkora nagy franchise-el kezd válni, ez pedig a Plague Tale Requiem, mert én az első részt, az Innocence-t, hát konkrétan imádtam, szóval baromira bejött nekem, én körülbelül egy ilyen Hellblade-szerű fejlődést látok én itt így ennél a szériánál, mert most sokkal nagyobb világot kapunk, ha jól emlékszem, akkor most Dél-Franciaországba visz majd a misszia és Hugo útja. Sokkal tágasabb helyszínek lesznek, javul a harcrendszer, ugye az elsőben azért az kicsit fapados volt, most már például lesz számszerű a játékban. És tök érdekes, hogy a sztorit is, hogy bővítik tovább, ugye Hugónak a betegsége, hát arra keresnek most gyógyírt. És én az első résszel engem teljesen elvarázsolt, szóval én nagyon szeretek például screenshotokat lövöldözni a játékból, és emlékszem, hogy annak idején, amikor játszottam az Innocence-szel, szerintem legalább 200-at lőttem. Gyönyörű volt a játék. Egy kisebb fejlesztő csapathoz képest ez egy hatalmas nagy teljesítmény. Mondom, kb. Ilyen Hellblade szint az egész.
és nagyon kíváncsi vagyok, hogy ez merre fejlődhet még tovább, meddig fejlődhet még tovább. Bízom benne, hogy legalább egy trilógia összejön majd, de nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi lesz a Requiemnek is így a fogadtatása elsősorban. Úgyhogy nálam a második helyezett az a Plague Tale Requiem. Na most már tényleg ki kell próbálnom az Innocence-t. Természetesen akkor kerül Game Pass kínálatából, amikor végre pótolni tudnám, no, de mindegy, majd biztos lesz valami jó kis akció, és akkor bezsákolom. Második helyen nálam egy AAA megjelenés került, méghozzá a Gotham Knights, ami picivel korábban is érkezik, ugye október 21-én. Nem annyira rajongtam a Rocksteady féle Arkham trilógiáért, mint sokan, mármint hogy jó játéknak tartom mind a hármat, csak nem az a 10/11 Gotham 625, hanem el voltam velük. Az Arkham Asylum volt a kedvencem a háromból, az izoláltsága és a különleges hangulata miatt, és már csak azért is várom a Knights-ot, mert elvileg bejárható terület lesz annak a területe is, majd maga a levegyógyintézet. Kíváncsi vagyok, hogy ezt miképp implementálják majd a játékba. Hát az eddig látottak alapján ez valamivel gyengébbnek tűnik talán, mint a Rocksteady triója. Ettől függetlenül a harcrendszer az marad, és ezt a pont általuk feltalált harcrendszert én nagyon szeretem minden játékban, ahol eddig volt ez a kiváros, érekezős, gurulós, jó időben odacsapós, kombózós dolog. Tehát már csak a harcok miatt is várom, valamint a storytellerekből nekem úgy esett le, hogy nagy hangsúlyt fognak fektetni a történetre, és én nem vagyok nagyon otthon magába a képregényekbe, tehát nem tudom, ezek a Baglyobb Bírósága nevű szervezet, vagy szekta, nem is tudom pontosan, hogyan nevezzem őket, kicsodák, micsodák, milyen szerepet töltenek be Gotham életében, viszont kellően sejtelmesnek tűnt az ő ténykedésük, és így maga az egész milliója a játéknak. Rengeteg szupergonoszt vonultat fel, rengeteg hőst, akik közül leginkább engem Red Hood karakter érdekel, mert az ő beharangozó játékmenet videója nagyon megfogott, mármint a képességei, ezek az asztrális dolgok, léleggolyó, meg ilyen hasonló dolgok, meg spirituális platformokon ugrálás. Úgyhogy ez nagyon tetszett. Amitől picit tartok, az talán a scaling, tehát hogy túl nagy lesz a bejárató terület, mert ezek az Arkham játékok azért nem arról hír, nem úgy sandboxok, inkább úgy mondom, mint teszem azt egy GTA vagy egy Saints Row, hogy minden sarkon van valami érdekes, vagy már csak azzal el lehet ütni az időt, hogy grasszál az ember az utcán, tehát itt minden ellen, vagy minden szembe jövő fél, ellenfél, mindenkivel harcolni kell, nincs annyi miniküldi. Így nem tudom, hogy hosszú távon mennyire lesz mondjuk unalomba fulladó dolog, már csak azért is, mert a másik Achilles sarok lehet nálam, hogy én szólóban szeretném majd játszani a programot, és nagyon úgy fest, hogy ez egy kópélményre lesz kihegyezve leginkább, tehát nem tudom, hogy mondjuk 15-20-25 óra után ez egyedüli játékosként mennyire tarthatja fent az érdeklődést. Ettől függetlenül a hangulat nagyon tetszik, a színek is, mint mondottam, a történet és a lore nagyon érdekel. Valami persze, hogy Batman nélkül hogyan fog működni ez az egész, ez az, amiről nagyon-nagyon kíváncsi vagyok. Úgyhogy ha szkepticizmussal is, de azért várom, hogy mit alkotnak ott Montrealban a srácok, lányok. Úgyhogy a Gotham Knights áll nálam a második helyen. És ha már Gotham Knights, akkor még megkérdezem tőled, hogy szerinted Batman benne lesz? Mert ugye most úgy szól a sztori, meg az Arkham Knightnak is úgy volt vége, hogy állítólag Batman meghalt. Úgy promozták a játékot is, hogy állítólag Batman meghalt, és nem lesz benne. De azért előkerülnek ilyen pletykák, meg különböző fórumokon azért írogatták, hogy valószínűleg fel fog tűnni benne. Úgyhogy most nem tudom, tippeljük meg, szerinted benne lesz-e például? Hát én pont én hoztam le a hírt még valamelyik hétvégén, hogy elvileg lesz majd ilyen összekötő kapocs képregény, aminek az egyik fele pont Batmanről fog szólni, aki valami őrületet okozó szertnek a terjedését fogja megakadályozni a történet szerint. Csak ugye akkor jelenik meg a képregény, mint amikor a játék, amit szerintem egy teljes hülyeség, mert most érted, melyik spoilerezi le, akkor melyiket, a játék a képregényt, vagy vice versa. Úgyhogy valószínűleg ott ki fog derülni, hogy végső soron mi lesz a sorsa. Én nem kaptam meg a teljes igazi befejezést az Arkham Knights, mert őszintén szólva a Riddler találnék, nekem az agyamra mentek. Hosszú, vagy rövid távon is, nem hogy hosszú távon, talán a felét megcsináltam. Pont azért szerettem az Asylumot is jobban a többinél, mert nem volt 600 fajta ilyen Riddler talán. Engem ezek végtelenül tudtak idegesíteni, főleg amikor a Batmobilhoz kapcsolódóan kellett időre lövöldözgetni a felvillanó dolgokat, meg ilyenek. Úgyhogy nincs meg a 100%. YouTube-on megnéztem, hogy ugye elvileg a Wayne Manor az úgy lerombolódik, és akkor halálni egymás. Szerintem fel fog tűnni, én azt mondom. Szerintem ha most tippelnem kéne, akkor fel fog tűnni, igen.
Jó, hát nem beszélhetünk össze, de nálam is Gotham Knights, ugye október 21-én érkezik az új epizód, amit, hát ahogy már szóba került, a Montreal készít, és megmondom őszintén, nekem én mindegyiket szerettem, de sem az Asylum, sem a City nem volt annyira a kedvencem, pont azért, mert az Asylum egy picit túlságosan beszűkítette a lehetőségeket, túlságosan kötött volt, a City pedig még számomra nem nyújtotta igazán azt a nagy Gotham élményt, amit aztán a Knight az igen. Mindegyiket szeretem, de talán a Knight a kedvencem, mert ez technikailag is felnőtt, hát kivétel mondjuk az autós részek, mert azért a Batmobile-lal ott platformozni annyira nem volt jó móka, de jó volt, és hát várom, hogy mit hoznak ki ebből a Batman halott és baglyok bírósága és egyéb dolgokból. Érdekesnek tűnik már csak emiatt is, hát a baglyok bírósága az volt ugye a magyar képregényekben is már, meg hát elég jelentős esemény, ez így a videójátékokban, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy mit hoznak ki belőle, remélem, hogy nem szúrják el. És elég izgalmas lesz, illetve elég jó lesz, meglátjuk. Nagyon nem is tennék még hozzá sok mindent, mert lényegében mindent elmondhatok, úgyhogy várjuk szeretettel, aztán majd kiderül minden. És akkor nézzük, hogy ki került az első helyre. Dávid? Hát nálam ez a Bayonetta 3 lett, ki ugye október 28-án fog kizárólag a Nintendo Switch-re visszatérni, ami hát nyilván sokak szívják miatta a fogukat, mert hát, na, hát ha nincs otthon, akkor így kimarad. De hát mondjuk ez nem volt olyan meglepetés, mivel már a Bayonetta 2 is ugye Wii U exkluzív volt, úgyhogy azzal még kevesebben játszhattak, hiszen a Wii U nem lett olyan sikerkonzol, mint a Nintendo Switch. Azt hiszem nem nagyon kell bemutatni a szériát, csávos, szemveges, tanárnén is kinézetű hölgyemény kipakol mindent, és közben démonokat, angyalokat egyaránt lövöldöz, mindezt egy elég jó harcrendszerrel, látvánnyal, zenékkel és humorral meg támogatva, úgyhogy akinek az eredeti Bayonetta kimaradt, azt mindenképpen pótolja. Amit viszont sajnálok, hogy ugye Wii U-val lehet csak pótolni gyakorlatilag a kettőt jelenleg. Ja nem, bocsánat, hülye vagyok, elnézést. Switch-re is kijött ugye a kettő azóta. Jó, bocsánat, jó, hogy eszembe jutott. Szóval, aki esetleg pótolja, az mindenképp a kettőt is, mert nekem például külön-külön mindkét játék tetszett, viszont legjobban az jött be, ahogy összekapcsolta gyakorlatilag az első és a második rész a Platinum Games. Úgyhogy remélem valami hasonló turpisságot majd a hárommal is elkövetnek. Úgyhogy nálam így ez lett a top, és igazából most sorolhatnánk a már említett AAA és egyéb címeket, de nekem így plusz egyként a Persona 5 Royal került még fel ilyen extraként a listára, ami ugye PlayStation-on már egy ideje elérhető, viszont október 24-én többek között PC-re és Xbox-ra is megérkezik, és ez gyakorlatilag, aki ismeri a szériát, az tudja, hogy ez egy eléggé, hát igazából az 4-el és az 5-tel, inkább az 5-tel ugrott meg a négyszerűsége, ez egy rendkívül stílusos, egyedi, mély mondani valókat hordozó, de közben roppant humoros és a maga módján könnyed szerepjáték, amiben a Phantom Thieves csapatával kell gyakorlatilag embereknek a felszín alatt megbúvó énjeivel kicsit metaforikus módon küzdenünk, úgyhogy akinek kimaradt ez a játék, annak mindenképpen tudnám ajánlani, főleg, hogy a Royal ugye egy kicsit átdolgozott, kibővített verziója az eredeti Persona 5-nek, arra viszont nyilván készülni kell, hogy ez egy laza 100 plusz órás játék, úgyhogy mindenképpen ezt figyelembe véve érdemes csak belevágni. Nekem az első helyen egy olyan játék áll, ami már ilyen Duke Nukem Forever magasságokba emelkedik, mert folyamatosan késik, folyamatosan csúsztatják, most már nagyon remélem, hogy nem fog tovább csúszni, és ez nem más, mint a Scorn. Ezt tettem az első helyre. 2013-ban kezdtek rajta dolgozni, de szerintem így kreatív elmék fejében, vagy papíron már korábban is létezett, szóval most már nyugodtan kimondhatjuk, hogy ez egy 10 éve készülő játék. 2014-ben jelentették be, és akkor kapott egy Kickstarter kampányt is, ami hát megbukott. Aztán valahogy mégis sikerült találni támogatókat, és 2015-ben folytatták tovább a fejlesztést. 2017-ben egyébként kapott egy második Kickstarter kampányt, ami már bejött.
És hát eredetileg ugye ez ilyen 2020-2021 körül tervezték a megjelenést, nem jött össze, úgyhogy most október végére van kiírva. Én nagyon remélem, hogy most már tényleg meg fog jelenni. Engem azonnal elkapott már így az első videók alapján is, sőt még a képek alapján is azonnal elkapott így a látványvilág, hogy ez a Giger munkáira emlékeztető setting, ez nekem nagyon tetszik. Most pont a napokban, azt hiszem pont tegnap jött egy ilyen 8 percnyi gameplay, azt most megnéztem reggel, és hát tulajdonképpen azért ez főként egy ilyen logikai játék lesz, szóval így szobáról szobára kell haladni, közben nagyon gusztustalan dolgok történnek, meg egyebek, nagyon horrorisztikus lesz az atmoszféra, de hát nem tudom, szóval nekem így a gameplay az így eléggé fapadosnak hat, és oké, hogy kiélezik a látványra, meg tényleg erre a gigerszerű atmoszférára, a hangulatra, de azért a játékmenetnek meg a sztorinak is passzolnia kell. Láttunk már olyan játékokat, akik próbálkoztak ilyen nagyon pokoli settinggel, például az Agonyre gondolok most, ami hatalmas nagyot bukott, pedig ott is maga a látványvilág, azt szerintem tök jó volt. Úgyhogy kell elmögé tenni még egy korrekt játékmenetet is, meg egy aránylag jó sztorit, és akkor viszont szerintem egészen ilyen portál magasságokig emelkedhet, meglátjuk, én nagyon várom, úgyhogy nekem az első helyen a Scornál, vagy az lesz, hogy ez egy hatalmas nagy bukás lesz, mert már tényleg ennyi ideje várjuk, és ilyenkor bármi megtörténhet, vagy pedig megkapjuk így az év egyik titkos gyöngyszemét, favoritját. Ezt majd meglátjuk a játék megjelenésekor. Én nagyon bízom benne, hogy ez tényleg egy nagyon, nagyon jó játék lesz. Úgyhogy nekem az első helyen a Scorn áll. Nem beszéltünk össze Viktorral eskü, de nagyjából 100%-ig biztos voltam benne, hogy első helyen osztozni fogunk a Scornon, ugyanis nekem is ez lett a befutó. Amit ő is mondott jobbára a spanyol festő munkásságának a jól látható lenyomata miatt, tehát maga az egész dizájn, a hangulat, az atmoszféra borzalmasan jónak tűnik, és igazából emiatt is várom, mert valószínűleg, ahogy te is említetted, Viktor, a játékmenet nem fogja feltalálni a spanyol viasztán, hogy tényleg egy 10 éve készülő címről van szó, tehát biztos lesznek visszamaradott megoldásai, vagy amit nem úgy implementálnak, ahogy kellett volna. Tehát maga gameplay terén nem várok én csodákat ettől a játéktól. Tényleg az, ahogy kinéz, és amilyen dizájn elemeket felvonultat. Főleg, hogy a fejlesztők hangoztatták ezt a pálya is egy karakter dolgot, mert erre kíváncsi vagyok, hogy ez a gyakorlatban mit is jelent. Mert tényleg oké, hogy ez egész egy organikus építmény, tehát valószínűleg ki tudja, lehet, hogy lesz egy tudata ennek az egész beállató területnek, csak hogy ez miként fog megmutatkozni a történetben például, vagy dizájn elemekben rátámad-e maga a pálya, kilóg-e egy csáp mondjuk az ajtóból, aztán oszt egy sallert, vagy ilyesmi. Valamint, ami nekem nagyon tetszik, az az interakció leanimálása, tehát hogy minden nemű interakció le van animálva, nem az van, hogy egy kapcsolót, ha el kell kapcsolni, vagy el kell húzni egy kart, akkor az úgy varázsütésre megtörténik, hanem tényleg oda megy a karakterünk, megfogja a kis kapcsolót, és lehúzza, vagy felemel mondjuk egy doboz, nem az van, hogy egy tereptárgya levegőben lóg, ha felvesszük. És az az immerzió szempontjából azért nagyon is fontos. Plusz, hogy nem lesznek átvezetők sem, áll például Half-Life 2, tehát tényleg a saját szemszögünkből élhetjük át a teljes történetet, ami remélhetőleg jó lesz. A túlélő horror érzést is jónak tartom, mármint abból a szempontból, hogy lesznek ugye lőfegyverek, tehát ez nem egy ilyen Amnesia vagy Outlast-szerű menekül, vagy meghalsz, vagy búj, vagy meghalsz jellegű dolog lesz, nem vissza lehet lőni, ütni, viszont ugye limitált lesz a lőszer mennyisége a fegyverekben, amik egyébként szintén kifejezetten jól néznek ki. Így meg kell majd gondolni az adott konfrontációt, ha mondjuk szembe jön egy groteszk ellenfél, tehát az ad egy pici tényleges horror érzést, hogy akkor most bevállaljunk egy harcot, vagy inkább sunnyogjunk el az árnyékok között. Amitől tartok picit, azok a fejtörők, hogy mennyire lesznek mondjuk nehezek, vagy nehezen követhetőek, mennyire lehet elveszni a világban, mert ugye elvileg bármerre lehet menni, csak az egyes helyszínek el lesznek zárva, amíg az adott puzzle részt nem fogjuk megcsinálni, akkor nyílik ki az ajtó. Mennyire lesz olyan érzés az embernek, hogy most akkor mit kell csinálni. Mint például a zömlízs a végén. Most egy másik horror példát említ volt, azért a legeslegutolsó pályákon voltak olyanok, hogy na basszus, most az öt irányból merre kell menni, hogy megszerezzük azt a tárgyat, ami kell a továbbjutáshoz, mert azért ez meg tudja törni egy picit az élményt és a játékmenetet. Tehát nem akarom, hogy nagyon könnyű legyen, tehát kelljen gondolkodni,
csak hogy úgy logikusak legyenek ezek a feladványok, és logikusan legyenek felépítve, nem valami ad hoc módon összeharácsolt, most menj ide, most menj oda, szedd össze ezt, bármi nem ő játékban, logika nélkül. Úgyhogy itt is a Gotham Knights-szal hasonlóan vannak szkeptikus gondolataim, de remélhetőleg az említett dizájn az el fogja vinni a hátán ezt az egészet, koncepció szintjén bármint. Tehát, hogyha még játékmenet nem is lesz akkor nagy trúváj, tényleg nem is várom, legalább legyen az, hogy bele tudja magát élni az ember, és tényleg egy maradandó élmény nyújt. Már csak látvány és mondjuk audio szempontjából. Úgyhogy nálam is a score van az első helyen, remélhetőleg most már tényleg megjelenik, és nem lesz több csúszás, volt már elég, szerintem. És akkor nálam is az első helyen az október 21-én érkező score, nem, nagyon várom egyébként, csak most már harmadiknak nem mondanám amúgy se, meg nem ezt válogattam be, pedig a bejelentése óta várom már a Cronenbergi Gigeri hatás miatt, úgyhogy jó, hogy behoztátok ketten is, mert nem fér fel a listára, de nagyon kíváncsi vagyok rá. De egy olyan játékot várok első helyezettként leginkább, ami már szintén szóba került, nem véletlenül, mert 2019-ben, amikor megjelent az első rész egy kis stúdiótól, szinte berobbanva így a videójátékok világába, akkor én odáig voltam érte. Elképesztő látványvilág, hangulat, és olyan testvérpáros, akiket tényleg lehet szeretni, és tényleg szeretné megvédeni őket az ember, minden rosszul, ami éri őket, és hát sok minden rossz éri őket. Na ez a kaland folytatódik most ugye október 18-án, ez a Plague Tale Requiem, ami tovább viszi ezt a történetet Hugoékkal, ugye egy szigetre szeretnének eljutni, és miközben próbálják kordában tartani azt az átkot hatást, ami a gyereknél van, ez újra előtör, és hát ismét jönnek a patkányok, miközben természetesen a katonák is vegzálják őket. A Gamescomon próbáltam egy nagyon kis rövid részt, ami a játék eleje valószínűleg. Ott pont a bujkálás meg a harc került előtérbe, amit én annyira pont nem szeretek a Plague Tale-ben, minden mást igen, úgyhogy nem tudták elvenni azért a kedvemet a játéktól ezzel a kis demóval. Várom a teljes verziót, amiben remélem a sztori, ez a hatalmas középkori terület és minden középpontba kerülhet, és kevésbé a lopakodás és a harc. Persze az is lesz, de számomra nem ezen van a hangsúly, hogyha erről a játékról van szó. Úgyhogy nagyon várom már. Remélem, hogy tudják ugyanabban a minőségben folytatni, és nem egyszeri nagy csoda volt ez. És hát bízom benne, hogy tényleg minden téren hozza az első rész, sőt túl is mutat esetleg azon egy-két dologban. Nem tudom, hogy miben lehetne egyáltalán túlmutatni, nekem a kedvencem volt 2019-ben, abszolút vitte a primet, de biztosan van rá mód. És hogyha ilyen játékot készítettek, akkor csak tudják ezt a módot. Jó, hát akkor reméljük, hogy valamihez meghoztuk a kedveteket, illetve hogy jól is sikerülnek ezek a játékok, és nem véletlenül várjuk őket. Nyugodtan írjátok hozzá, hogy nektek mi az, amit leginkább vártok, mi a kedvencetek a hónapból, biztos, hogy van még egy-két rejtett gyöngyszem, amit nem emeltünk ki. Így is voltak mondjuk egyezések, de szerintem bőven van tényleg mindenféle stílusban, mindenféle játék, ami érdemes az említésre. Mondom, én abban bízom, hogy azért van olyan, amivel nem foglalkoztatok volna annyira, de miután így beszéltünk róla, meghoztuk hozzá kedveteket. Remélem, hogy így van. Remélem, hogy tetszett ez a kis bemutató így a játékokról, illetve hogy velük. Legközelebb is velünk tartotok, ez iratkozzatok fel, csengettyűzetek és kövessetek minket, hogy ne maradjatok le legközelebbi adásról sem. Sziasztok! Sziasztok! Szevasztok! Sziasztok!